Istenem, de ez itt nem jó. Az itt se jó. Ez meg ott nem jó. Kicsim, beszélhetnék veled? Igen. Léci, ne legyél dühös, majd miután elmondtam, oké? Oké. Lesz egy apukád, hogy mi? Tudod, Ali, hát ez így nem jó, hogy egyedül gondozlak, és megismerkedtem valakivel. És igen, holnap jönnének. Hogy? Micsoda? Jó, kicsit nyugi. Tegnap volt arról szó, hogy jönnek, és gondoltam, ma szólok, hogy tud. És mivel eddig dolgoztam, meg el is felejtettem, azért hát így este. Úgy, mert nem vagy még pisó. Ez most mindegy. Na, szóval, hogy jönnek is. Igen. Majd hamarosan feküdj le aludni. Na, hát sziasztok! Én Iris vagyok, és igen. Gondoltam, hogy így fogom majd csinálni, hogy először csinálok egy kis részletet, majd bemutatkozom. Szóval, igen, folytassuk is. Hogy mi? De ez nem lehet, én nem fogok. Kicsim, azt elfelejtettem mondani, hogy lesz egy húgod is. Hogy? Mi? Igen, van egy lánya. Holnap azt a ruhádat vett fel, Léci. Oké, azt mondom. Hogy mi? De én nem fogom, nem akarok apukát, se egy húgót. A húgom, az majd mindent el akar tőlem venni. Majd ezt megkapom, és ezt megkapom. És a sminkén használtam a sminkén. Isten, tudod, ki akar ilyet. Nem akarom, én nekem jó volt. Egyke voltam, és minden jó volt. De most lesz egy húgom. Mindegy. Jó ét. Ez az este egyáltalán lehet jó is. Ma jönnek. Hogy van ruhám? Mindegy. Szia kicsim, jó reggelt. Nekem meg nem jó reggel ez. Kicsim. De ez egy csodás nap lesz. Ma be is fognak költözni, hogy mi? Ha igen, ma költöznek be. Ha Istenem. De ezekről nem tudtál volna szólni, csak tegnap este. Mindenki kicsit mindjárt itt vannak. Szíved nyugi, kedves asszony. Jó, de nő a lánya. Tuti ő is kedves. Sziasztok! Szia! Aha, lányom kicsit fél, ugye ez nem baj. Nem, őt is szívesen látjuk. Szia! Szia! A nevem Gréta. Szofia. Én nem kell félni. Szia, minden rendben? Igen, minden rendben. Oké.
csak már úgy néztél ki. De pedig minden. Viktor vagyok. Stella. Körbe mutatom nektek a házat. Gyertek. Itt van a konyha. Ugye? Itt van ez a nappalina. És itt van a kert. Ez nagyon jó. Igen. Majd gyertek megint be a liftbe. Itt, ahova megyünk, ott lesz a szobátok, meg az enyém. Na, itt is vagyunk. Szofia, itt lesz a szobád. De jó, köszönöm. Szívesen. Itt maradsz vele? Persze. Itt még nem tudjuk, mi lesz, mert itt van a szobád, ugyebár velem. Az jó. Kicsi, csináltak valamit Szofiával, mert hogy jobban megismerkedjetek? Persze. Akkor mehetünk, mit szeretnél csinálni? Nem tudom, sétálni, vagy valami ilyesmi. Oké. Mindjárt jövök. Mehetünk. Először ehetek valamit, mert nagyon éhes vagyok, mert ma még nem ettem. Igen, persze. Mit szeretnél? Édeset, sósat? Hát nem tudom, igen. Miért kész van? Lila, piros, narancssárga, zöld. Legyen a lila. Jó. Itt van. Köszi. Ez finom volt. Igen. Mehetünk. Igen. Hú, hát ez jó hosszú sétál. Igen. Na, menjünk fel. Köszi, szívesen. Nem tudom, kicsit ilyen a furi. Én szerintem kedves, kicsit furi.
Istenem. Nem furi ez a csaj. Na, nincsen kedvem belejön. Mindegy, most megyek lefürdök, azt kész. Na, köszönöm. Jó, cica. Na, egyelőre ennyi is lett volna. Remélem élveztétek, és akkor majd találkozunk. Sziasztok!